A leggyorsabb módja, hogy megöld az új gondolatod, az, hogy túl sok embert kérdezem meg róla. Mert fogadjunk, te is voltál már vele úgy, hogy kitaláltál egy új ötletet, úgy érezted, hogy a csillagokat leszeded az égről, és a világot megváltod a gondolatoddal, aztán megkérdezel 3 embert, és abból úgy is lesz egy, de lehet, hogy 2 is, aki azt mondja, hogy nekem ez nem tetszik. Ez lehet, hogy veszélyes. De mi van, ha nem fog működni? És ilyenkor rögtön elkezded megkérdezni saját magadat, pedig basszus, még el sem kezdted azt, amit bele akartál vágni. Mert ilyenkor még csak a hited van, csak a lelkesedésed van, és amint jön egy negatív info, az úgy egy picit elvisz a hitedből, vagy a lelkesedésedből. Pont ezért egy nagyon jó tanács, csak nem tudom hányan veszik komolyan, hogy olyan embert kérdez meg, aki már eljutott oda. Hogyha én a vállalkozásról akarok kérdezni, akkor biztos, hogy nagyon szeretem a mamámat, de nem a mamámat fogom megkérdezni, mert az életében nem épített vállalkozást. Ha viszont a megyes titéről szeretnék kérdezni, meg a szeretetről, akkor biztos, hogy a mamámat fogom megkérdezni. Mert aki még soha nem csinálta, az nem a lehetőséget fogja benned látni, hanem a saját félelmeit, amit ki fog rád projektálni. Ezért működik nekem is az, hogy releváns emberek tanácsát kérdezem meg, csendben dolgozok, és amikor már működik, akkor úgy is láss csodát, mindenki támogatni fog a környezetedben.